Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket az MMI Szülinapi Podcast sorozat következő epizódjában, ahol a vendégem most Irmus. Szia Irmus, köszi, hogy elfogadtad Sziasztok! a meghívást, most vele fogok beszélgetni. Pár szóban csak, hány éves vagy, hol laksz most, mit kell róla tudni? 24 éves vagyok, és most jelenleg Svájcban élek, és itt is dolgozok. És hát dolgozom, szeretek a hobbiaimnak élni, és igazából ennyi. Ennyi. Hány éve laksz kint? Hát már lassan 5 éve mindjárt. 5 éves. Egyébként hova valósi vagy? A Gyakfalvi Erdélyből származom, egy kis faluból jövök. Igen. Igen, otthoni. Igen. Emlékszem, ez volt az első, amikor először találkoztunk, hogy ez úgy nagyon összehozott minket erről beszélgetni. Igen, mert te Hogy, is onnan igen, igen, törzsgyökeresen. igen, és így pont azt beszéltük, hogy milyen érdekes, ez nagyon megmaradt. Nekem ott nagyon sokat adott az, amikor elmondtad, hogy te ezt hogy éled meg, mert úgy megnyugodtam, meg kicsit én is hasonlóan éltem meg, és csak azért mesélem el, mert én nagyon sokszor mondom azt, hogy mennyit tanulok a klienseimtől, Uh-huh. hogy nem ti tanultok tőlem, hanem fordítva, hogy mondtad, hogy hát ilyen itt sem vagy otthon, de ott sem vagy otthon, de hogy konkrétan Erdély ország, mint ország nem létezik, de erdélyi vagy, és hogy ez nehéz Hát sokszor, igen. hogy akkor hova is. Oké. Na, hogyha rendben van neked, akkor bele is vágunk a kérdésekbe, jó? Mert ma este későn fárasztalak téged. Nem, dehogy is. És akkor az első kérdésem az ugye úgy hangzott, hogyha egy mondatban kéne megfogalmazod, akkor mit mondanál, hogy miért jöttél el hozzám annak idején? Hát őszintén azt gondoltam, hogy most már elég volt abból, hogy mást helyezek mindig előtérbe, és szeretnék végre első lenni önmagamnak, és nem elnyomni önmagamat, azért, hogy másoknak talán jobb legyen, hanem szeretném önmagamat teljesen, Hm. és ugyancsak tisztelni is, és erősebb és boldogabb nővé szeretnék válni. Jaj, de jó. Igen. Erre emlékszem, akkor is kirázott a hideg, de most is kirázott a hideg, ahogy ezt így hallgattam. Szerintem sokan tudnak ezzel azonosulni. Úgyhogy én azért is nagyon köszönöm mindenkinek, aki elvállalta ezeket a felvételeket, mert szoktam is mondani, hogy az önismeret az nagyon szép az Instagramon. Igen, Valójában fáj, meggyötör, megkínoz, tehát hogy nyilván ez nem egy egyszerű és nem egy idillien szép folyamat, megvan a maga szépsége, de ahhoz először a valósággal szembe kell nézni, és ugye ez a pontosan. nehézsége, de ezt így, és most még egyszer köszönöm neked is, hogy itt vagy, és segítesz ebben másoknak, hogy azért ez nem egy ördögtől való folyamat, hogy szembenézzünk a valósággal. Hát remélem, hogy aki megnézi majd a videót, segítségére leszek. Biztos, hogy igen. Na, mi volt ez a pont az életedben, amikor azt mondtad, hogy ez így nem mehet tovább? Tisztán emlékszem, hogy az volt, amikor a, a fizikai fájdalmat választottam az érzelmi helyett, mert az könnyebb volt elviselni. Mm. És ez azután, a pont után á, az, azt gondoltam, hogy ezt nem tehetem magammal, nem tehetem a testemmel, mert csak egy életem van, és az ajándék, és nem tehetem azt tönkre. De jó. Úgy Igen. volt. Igen. Hm. És nehéz ezután megszólalni, de igen. Nagyon, nagyon fontos pont, meg nagyon érzékeny. Hát és nagyon örülök, hogy ez így alakult, hogy végül ezt az utat választottad. Én is. Nagyon hálás vagyok érte neked. Milyen volt az életed kívülről, és mit láthattak kívülről az emberek, és valójában milyen volt belülről? Mm, Kívülről
átlagosnak láthatták. Család, munka, a szerelem között vívódó 20 éves, akinek talán a problémái túl mások szemében normálisak voltak, vagy talán kicsik voltak, de nekem azok voltak a középpontba, és belülről viszont néha boldog voltam, mert voltak olyan pillanatok, amikor jó dolgok történtek, akkor próbáltam megélni azt a pillanatot, viszont sokszor volt az, amikor elillant a boldogság, és félelem váltotta fel, meg szomorúság. Mm. Ez így váltakozott mindig. Mindig jött a boldog pillanat, aztán elillant, utána megint szomorú. Szóval, de ez belül volt, ezt nem látták kívülről. Mm. És nem is volt akkor az így opció, hogy ezt úgymond kirakt, hogy ezt megmutasd kifelé, vagy nem annyira volt erre esetleg eszközöd? Öm, Lett volna, viszont én pár olyan történet után úgy döntöttem, hogy nem osztom meg ezt másokkal, mert őszintén elvesztettem a bizalmamat az emberek felé, és így ezért nem nyíltam meg senkinek sem, és Értem. mindent magamba zártam. Értem. Oké. Szerintem ezzel is sokan fognak tudni azonosulni ezzel a gondolattal. Jó. Mi volt az, amit senki nem látott rajtad, de te nap mint nap érezted? Hmm, a, a fájdalom sokszor volt, viszont ami talán még többször az, hogy mennyire el vagyok fáradva, Hm. hogy mennyire elegem van mindenből is, mindenkiből is, hogy mennyire nem értenek meg az emberek, és csak, csak arra lett volna szükségem, hogy meghallgassanak vízhang nélkül. Hm. Szóval ezért, ezért voltam úgy, ahogy. Mhm. Ezért volt ez a sok negatív érzés bennem. Igen. Igen, ez most csak ehhez kapcsolódóan merült föl bennem, hogy volt esetleg már olyan, amikor így tényleg azt érezted, hogy már így veszélyes beszélni, hogy inkább nem mondom, mert csak rosszabb lesz. Igen, igen, nagyon nem is egyszer, hanem jó párszor erről fordult, amikor már tényleg ott voltam, hogy belefáradtam, Uh-huh. és jobbnak láttam, hogy csendben maradni. Értem. Oké. Jó. Milyen volt az első alkalom itt velem? Mi lepett meg a legjobban, ha volt bármi meglepetés? Um, Féltem nagyon, mert addig nem beszéltem az emberekkel, nem nyíltam meg senkinek sem, és akkor ott ö, neked muszáj volt megnyílni, és ez egy olyan pont volt, amihez bátorság kellett, és mm, pozitív volt, és nagyon meglepődtem azon,
hogy mennyire őszintén tudtam veled beszélni, és mennyire megnyíltam neked, annak ellenére, hogy addig nem, még a családomnak se, és, és ez jó érzéssel töltött el, hogy egy olyan személyel találkoztam, akinél az első pillanatnál éreztem azt a bizalmat, Mhm. hogy igen, benne bízhatok. És Ez ezt köszönöm nagyon De szépen. ezt én köszönöm. Ezt én köszönöm, és ráadásul azt azért kiemelném, hogy ugye mi élőben még soha nem találkoztunk. Tehát, hogy ez Igen. az egész ráadásul még nehezítő tényezőként online zajlott, ahol talán ez Igen. még nehezebb azt a fajta bizalmat. Segítette az, hogy mikor mondtad, hogy izgulsz, akkor ugye mondtam, hogy bármikor becsukhatod. Bármikor mondhatod, hogy elég volt, köszönöm. Mm, egyszer se fordult meg a fejembe, hogy ezzel éljek, Ah. úgyhogy Örülök. nem volt. Örülök. Igen, és arra is emlékszem, nyilván nem részletekben menően, csak hogy mármint emlékszem, de hogy nem fogom mondani, hanem maga az, hogy is szerintem ezt meg is jegyeztem neked, hogy ahhoz képest, hogy mondtad, hogy nem szoktál erről beszélni, és hogy félsz, hogy összeszedetlen lesz, hogy gyakorlatilag semmi dolgom nem volt. Mert már annyira mindent összeszedtél magadról, és még rendezted is, hogy teljesen egy kész valamit kaptam már. Pedig olyan érzésem volt, mint hogyha össze-vissza beszélnék, és minden olyan kusza volt. De örülök, jó Igen. ezt hallani, hogy ilyen volt. Igen. Na, volt-e olyan pont, amikor haragudtál rám, vagy amikor ellenálltál magának, annak, amit éppen csináltunk, amit esetleg kértem tőled, házi feladat, bármi ilyesmi, és mi történt ott benned? Ha nem is feltétlenül nekem álltál ellen, hanem úgy érezted, hogy ez, amit most kérek, ez nem tetszik. Vagy ez, amiről most beszélünk. Haragudni nem haragudtam rá, nem is tudnék. Öm, mm, Nem hiszem, hogy volt olyan, amikor hogy ellenálltam volna, mert mindig tudatosan gondoltam arra, hogy ez szükséges, és ezt szeretném, és ez azért van, hogy jobban legyek, és ez mind az én javamat szolgálja, hogy és segítségül szolgál, szóval nem próbáltam mindig, még akkor is, ha olyan nehezebb kérdések voltak, vagy feladatok, hogy ez nem ellenem szól, hanem értem. Igen. Ez sokat segített. És mi volt a legnagyobb felismerés önmagaddal kapcsolatban? És mi változott meg az életedben azóta? A legnagyobb felismerés az, hogy hihetetlenül erős vagyok, és voltam, akkor is, még ha nem ismertem be önmagamnak, vagy nem hittem el, jobban mondva, és azóta pedig ez tudatosult, és tudom azt, hogy bármi is jöjjön szembe, jöjjön az életbe, az túl fogom élni, át fogok menni rajta, és túl fogom élni, igen. Sikerülni fog végigcsinálni. Igen. Úgyhogy igen, És ezt azóta is töretlenül bizonyítod. próbálkozom. Hát ugye pont a múltkor kérdeztem, hogy milyen célt tűzzünk még ki neked, mert mindent megcsináltál, amit eddig kitűztél, amióta én ismerlek. Jó ezt így hallani. Most így olyan, mintha most lett volna az első konzultáció, és már hú, hát nagyon sok idő eltelt azóta. Igen, igen, nem is tudom, te mikor kezdtél. Hát talán idén január? Nem.
Egy éve lett idén, azt hiszem. De olyan, mint hogyha már nagyon-nagyon régóta járnék hozzád. Hát végülis ez azért elég hosszú idő. Mhm. Igen, És hogy elrepült. elbizony. Igen, és I- mennyi minden történt alatt. Igen, Igen, az igen. biztos. Volt-e valami, amire ilyen nagyon-nagyon viccesen emlékszel vissza, jó kedvre derített, vagy ilyen nagyon, nem is tudom, szoktam mondani, ilyen MMI-s pillanat volt, hogy akár mondjuk mi közösen bénáztunk el valamit, vagy jót nevettünk valamin, vagy bármi ilyesmi. Az első alkalmat tudom ide is mondani, hogy annak ellenére, hogy mennyire féltem, nagyon pozitív volt a visszajelzés, és tudom azt, hogy utána annyira boldog voltam, olyan jó érzéssel töltött el az, ahogy beszélgettünk a konzultáció alatt, meg ahogy az üzenetemre reagáltál volt, az is tudom, hogy annyira jó érzéssel töltött el, és büszke voltam magamra, és boldog voltam nagyon, hogy meghoztam ezt a lépést, és mertem segítséget kérni, és tényleg fel tudom idézni azt a pillanatot, amikor meséltem a testvéreimnek, hogy mennyire jó volt az első alkalom, amikor beszéltünk, és ez mindig is, erre mindig is emlékezni fogok. Jaj, de jó. Én mindig vigyáznom kell, mert mindig megfogadom, hogy nem sírok ezeken az időkön, de aztán lehet, hogy mégsem tudom betartani. Igen. És akkor utolsó kérdés, hogy ha visszamehetnél ahhoz az énedhez, aki először jött el hozzám, akkor mit mondanál neki? Megmondanám, hogy semmi baj nincs vele, és hogy igenis méltó a szeretetre, még akkor is, hogyha nem hallja ezt az emberektől, és hogy büszke lehet magára, amiért megtette azt az utat, és végigment, és nem adta fel, és hogy erős maradt, és, és végig tudta csinálni, és büszke lehet magára, amiért ezeket mind megtette. Igen, igen, az biztos. Nagyon, ezeket én is üzenem neki. És annyi kérdésem van még, hogy te hogy érzékeled, hogy mennyire lehet megbarátkozni az érzésekkel? Mm, öm, Szerintem az első és legfontosabb, amit tehetünk, hogy engedjük, hogy jöjjenek, hogy semmiképp se próbáljuk elnyomni őket, és ezt tapasztalatból mondom, hogy az nem vezet jóra, és talán akkor azt hiszed, hogy az a legjobb, és akármi is legyen az oka annak, hogy most miért tartod vissza azt az érzést, vagy azokat az érzéseket, viszont később úgyis vissza fog ütni, és az még rosszabb lesz. Szóval én azt ajánlom, vagyis ez az én véleményem, de hogy megpróbálni befogadni, és elfogadni, és megélni azt az érzést, mert az szerintem segíthet abban, hogy utána jobban legyünk, és mm, nem hiába a kisgyerekekkel, és most így egy példával, hogy a kisgyerekek olyan önfeledtek és boldogok azért, mert ha történik velük valami esetleg szomorú vagy nem jó, akkor ott helyben megélik, sírnak, vagy dühösek lesznek, és akkor az az érzés meg lesz élve,
átélik, és akkor utána nem nyomja a lelküket az a dolog, ami történt velük, és utána tudnak ugyan újra boldogok lenni, vagy vidáman tovább menni, és, és ez jót tenne, nem, vagyis, hogy a felnőtteknek is ez kellene, nem csak úgy, mint a gyerekeknek. Úgyhogy szerintem ez. Nagyon jó példa volt, igen, köszönöm. Az jutott eszembe, pont nemrég kicsi gyerekekkel dolgoztam, és kicsi, hát elsős, másodikos, harmadik, negyedikes, ilyen kicsit vegyes korosztály voltak, és volt szó arról, hogy a félelmeket, hogy a jövőtől szoktunk inkább kicsit félni, hogy mi fog történni, mi fog jönni, és annyira aranyos volt az egyik kislány, ő kifejezetten kiállt amellett, hogy már pedig félni a jelenben szoktunk. És kérdeztem, hogy tud-e erre mondani példát, és annyira, hogy így kibukott belőle, és azt mondta, hogy hát, kérdeztem, hogy te szoktál a jelenben félni? Azt mondja, én nem, de amikor az unokatesóm galambot lát, akkor ő ott fél helyben. Cuki, Édi. És annyira őszintén tudják mondani a dolgaikat, Igen, hogy igen, tanulhatnánk tőlük sokat. Sokat. De örülök, hogy te ezt visszaszerezted, visszavezetted magad ide, hogy emlékeztél arra, hogy neked ez megy, csak elő kell hozni. igen. Ez is megy. Jó. Lenne még valami üzeneted, tapasztalatod, bármi, amit szeretnél mondani a nézőknek? Um, mm, Bárki legyen is az, aki megnézi ezt a videót, remélem, hogy segítségére lesz. Um, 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 Nehéz szavakba önteni. Nyugodtan. Um, nem, nem vagy egyedül. Mm. Akármin is mész keresztül, vagy élsz meg, biztos, hogy túl fogsz rajta jutni, és mert erős vagy, szerethető, és büszke lehetsz magadra azért, aki vagy most, és akivé válni fogsz, és soha ne kételkedj magadban, mert igenis erős vagy, és, és ne félj segítséget kérni, akárki is legyen az, tudd, hogy valaki mindig ott lesz melletted, mm, akármilyen formában is, és a nehéz időszak után a jó fog jönni, és azt mindig meg kell élni, ugyanúgy a rosszat is, hogy jó szívvel és teljesen tudjunk lenni a jóban. Úgyhogy csak is kitartást kívánok, és remélem tényleg, hogy, hogy segítség lesz ez a videó, és az, amiket elmondtam. Remélem, hogy nem volt annyira össze-vissza és kusza. Abszolút nem. Nagyon szépen köszönöm, és nagyon köszönöm a végén ezt az összefoglalást. Én végig azon gondolkoztam, hogy ezeket mondtad, hogy annak idején, ha hallottam volna egy ilyet, akkor akár én mennyivel hamarabb fordultam volna, és szerintem sokan vagyunk ezzel így. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy nagyon sokaknak fog segíteni, és nem győzöm elég hálásan megköszönni, hogy vállaltad ezt a videót, és elmondtad a történetedet és a tapasztalatodat másoknak, és hát az üzenetet a végén, azt pedig kiváltképpen köszönöm, mert szerintem nagyon-nagyon sok embert érint ez a fajta fájdalom és félelem, amit te is ismersz, és nekem másik oldalról pedig nagyon jó érzés volt hallgatni azt,
hogy így hazataláltál önmagadhoz ebben az egészben, és már nem csak a többiekkel, hanem mondhatom, hogy önmagaddal is sors közösségben élsz, most Igen. már egyként, és beszélgetsz a belső gyermekeddel, és most már így összhangban működtök. Én köszönöm a lehetőséget, azt, hogy tényleg egy ilyenben részt vehettem, és tényleg remélem, hogy segítségül fog szolgálni mindenkinek is, aki meg fogja nézni, és tényleg kitartást kívánok mindazoknak, akik megnézik a videót, és hiszem, hogy mindenki túl fog jutni azon az időszakon, amiben most van, vagy volt, mert képesek vagyunk rá. Tökéletes végszó. Képesek vagyunk rá, igen. Igen. Köszönöm. Köszönöm nektek is, akik itt voltatok és megnéztétek ezt a videót. Nagyon bízom abban, hogy minél többetekkel találkozunk harmadikán. Én most online fogott is részt venni. Ő így tud ugye becsatlakozni, de ott lesz velünk ő is, és ahogy ezt mindig szoktam ígérni, hogyha kliensek egymás között, érdeklődők egymás között szeretnének beszélgetni, kíváncsiak vagytok a másikra, akkor én felkeresem nektek a másikat, és akkor lehet tőle akár kérdezni, beszélgetni vele, tapasztalatot kérni tőle, ilyesmi, mert egy nagyon gyönyörű kis sors közösségé formálódott ez az egész már így magától, Igen. hogy szép estét, szép napot, hogyha valaki nappal nézte ezt a videót, és akkor találkozunk harmadikán, de bármikor is néztétek, ne felejtsétek el, hogy mindenki kibírja, mindenki képes rá, mindenki sokkal erősebb, mint amennyire gondolná magáról, szerethető és megérdemli azt, hogy tényleg úgy éljen, ahogy ő szeretne, és erre itt volt nekünk Irmus az élő példa, köszönöm még egyszer a Én történetet, köszönöm. és várom a harmadikát, hogy újra találkozzunk. Én is. Sziasztok! Sziasztok!